Ez itt a Vampire okos kapásjelző, ami már nem csak csipog, hanem tele van forradalmian új funkciókkal. Ráadásul használata egyszerűbb, mint gondolnád. Nézzük is meg. A telefonod lesz az új adóvevő, így Bluetooth-on keresztül akár négyen is csatlakozhattok egyetlen kapásjelzőre. És ha elmennél a táborotok közeléből, a barátaid telefonja képes továbbosztani interneten keresztül a kapásjelzéseket, így gyakorlatilag végtelen hatótávot érhetsz el. A telefonodon akár egyedi jelzőhangot is beállíthatsz, bármilyen zenét feltölthetsz és hangfelvételt is készíthetsz. Nincs rajta ezernyi értelmezhetetlen gomb, mindent a telefonodról állíthatsz be a sátrad kényelméből. Legyen szó a dupla ledsík színéről, a hangerőről vagy az érzékenységről. Beépített helymegvilágító fényünk tökéletesen láthatóvá teszi a bot körülötti területet éjszaka, így nem kell a fejlámpával bajlódnod. Kapásjelző botérzékelő rendszerrel van ellátva, így van lopásgátló és időzítő funkciónk is. Ha valaki el akarná lopni, egyből riasztást kapsz. Ha pedig adott időközönként szeretnél csalit frissíteni, az alkalmazás automatikusan jelez számodra. A kapásjelzőket beépített napelemekkel és C-s töltővel tudod tölteni. Nem kell folyton az elemekkel bajlódnod, félve attól, hogy bármikor lemerülhet. A belsejében lényegében egy számítógép van, ami helyetted jegyzetel. Minden fogásodhoz elmenti az időjárási körülményeket, a bedobástól eltelt időt, a fogás dátumát és helyszínét, sőt, még a kapást is vissza tudod játszani. Kiszámolja a fárasztás hosszát és a kapásig eltelt időt is tudja. Ezek az adatok segítenek a következő helyválasztásban. Sőt, elemzésükkel egyre hatékonyabb horgásszá válhat. És ami számomra a legfontosabb, ez egy európai termék, európai mérnökök fejlesztésével, így a minőség garantált. 2 év garancia, gyors szervizelés, ráadásul a szoftvereink is frissíthetőek, így olyan, mint a 2 hetente vadonatúj kapásjelződ lenne. Ha kíváncsi vagy hogyan, kattints a leírásban található linkünkre, ahol minden trükkre fény derül. Ha egyszer kipróbálod, garantálom, hogy nem szeretnél másik kapásjelzőt. További infókért nézz szét a weboldalunkon, és fogd ki a jövőt te is a Vampire kapásjelzőkkel.